Természeti erőforrásokkal való gazdálkodás tartozik ide. A humán erőforrás fejlesztés, ezek közül azok, amelyek főleg a civil szervezetek tevékenységében, de igazából valamennyi autonómia bevonásával városépítő tevékenységet próbálnak feltárni, és motivációt feltárni, hogy hol milyen szereplőkben rejlik még erő, szellemi erő elsősorban, amit a város javára tudunk fordítani. Ezt próbáljuk minden eszközzel segíteni. És a harmadik nagy terület az a fejlesztések összefogása, koordinálása. Ennek úgy indultunk neki, hogy megpróbáljuk először a stratégiai dokumentumokat úgy összegerebjézni, hogy ezek egységes szemléletet és egységes gondolatiságot tartalmazzanak. Mert ahány koncepció készült különböző időkben, ez mindegy más tartalmaz, és persze a legtöbb a fiókban landolt. Mi pedig úgy gondoljuk, hogy csak úgy szabad előre mennünk, a továbbiakban fejlesztenünk, hogyha először a keretet megrajzoljuk együtt a többi szereplővel, a többi városi szereplővel, és utána ebben a keretben helyezzük el az ágazati koncepciókat, és azoknál pedig azok szellemében, azok mentén lépünk tovább és fejlesztjük a tevékenységeinket. Természet és energia erőforrások mire alkalmasak? Elkezdtünk újra az alapoktól építkezni, jövőre fogjuk a településfejlesztési koncepciót megalkotni, ez egy 10 éves intervallumot fog majd magába, azt követően a városrendezési tervet, és abból részletekre lebontva az építési szabályzatot. Ezzel próbáljuk meg a keretét megrajzolni a további városfejlesztésnek. A városkooperáció szerintem egy nagyon fontos kezdeményezés. Mi már korábban is elkezdtük, ha úgy tetszik, még Tasnádi Péter polgármester úrral együtt kezdeményeztük, akkor én még ellenzékben, hogy a városi autonómiákat legalább vonjuk be a várostervezésbe, egyetemet, egyházakat, civil szervezeteket, kamarákat. Most a városkooperációban ez bővül, és ez civil kezdeményezésként indul, úgyhogy én megint bizakodó vagyok, mert talán meg lesz az a diskurzus a jövőben is, és ez már a településfejlesztési koncepcióban használhatóvá válik, hogy tényleg kérdezzük meg azokat a városról, akik hozzá akarnak szólni, és sokféle elképzelést próbáljuk meg ötvözni majd a településfejlesztési koncepcióban. Az lenne helyes, hogyha a politikusok úgy gondolnának, hogy a döntéseket valakinek meg kell hozni, és annak tájékozottnak kell lenni a döntés meghozása előtt. De a döntések előkészítését sokkal helyesebb, hogyha kinyitva a város kapuit hozzuk meg, mert biztos vagyok benne, és tapasztalatom is van arról, hogy nagyon sok szellemi erőforrás marad kihasználatlanul, ha nem így gondolkodunk. A politikusnak a saját szerepét kell a fejében átalakítani ahhoz, hogy ez máshogy legyen. Vannak azért reménykeltő szituációk, és vannak olyan politikusok, akik képesek is erre a fajta nyitásra. Tehát nem látom reménytelennek, és nagyon örülök annak a kezdeményezésnek, hogy a város polgári értelmiségének egy része kezdeményezi most a városkooperációt. Kutás főváros civil keretét, illetve most a városi civil keretet civil kuratórium osztott el, kooperálva egyébként a politikával, tehát itt nem kimaradt a politika, hanem kooperáltak egymással, és hónapokig tartó diskurzuson ment keresztül ez az értékelés, megmutatta azt, hogy van együttműködési készség, azt is, hogy van lehetőség erre. És nyilván nem csak pályázatok elbírálásában, hanem lesz ilyen a jövőben a város ügyeiben is. Itt a kellő türelem kell kölcsönösen egymáshoz, meg a bizalom. Elfogyott a bizalom ebben az országban, szerintem ez a legnagyobb baj, a politikusokkal szemben is, és persze akkor a politikusok szívesen vonulnak elefántcsontoronyban, mondván, hogy minket úgyse fognak itt szeretni, majd akkor mi megmutatjuk. De szerintem a nyitott szemek, fülek és gondolatok azok egymáshoz közelíthetők. Most megpróbálhatjuk, hogy tudunk-e egyáltalán csak részterületeken, mert ugye ez a cél, hogy részterületekre próbáljunk megalkotni javaslatokat. Ha erre fogunk tudni, akkor szerintem fogunk tudni a város egészére is. A puding próbálja az evés, én állok elébe, és remélem, hogy a politikus társaim is így gondolkodnak.